Esős felnap, fényes nap. A kis kecske megzabálta a fal. Nem. Hello, csáv mindenkinek, szevasztok. Ismételten egy kis varázslatos videó. A Hogwarts Legacy-nek a következő része, már nem tudom hanyadika, 8, 9, 10, vagy lehet nem is jutottunk még addig. Hát, ki tudja. A lényeg az az, hogy a címbe oda lesz írva, és hogy mit fogunk most csinálni? Hát Szebikémhöz fogunk elmenni, mert elméletek valami csodálatos varázslatot fogok tanítani nekünk, valami nagyon humoros kis cuccot, ami nekem majd szükségem lesz rá, úgyhogy hűte, Szebikém. Na. Megígértem Szebikémnek, hogy találkozzunk vele a francba. Reméli, hogy új diákkal való találkozásunk felvidítja majd Anné nővérét. De valami bajlós sült dolog történik a rákba. Találkozzunk Szebikém, ennyit akartam mondani. Úgyhogy hát mutat nekünk valamit. Kihívások 18. Questek 26%. Hát igen, elég gyengén muzsikálunk a Józsiba. Ezt befejeztük, és ebből még kell, ebből is kell. Uáj, de nagyon sok feladatunk van és teljesíteni. A főküldetésünkből amúgy nem sok van. Még van egy, és még ezen kívül van. Na és a mellékküldetések elég fosul állunk, úgyhogy bele kell húzzunk, mint a löveles gané egyből, és a mennyből, és a gírt nézzük már meg, hogy mi a brantér van nekünk. Ez mi? Ez mi? Ezeket el kéne majd adjuk. Egyébként. Lehet ezt videó kívül kéne meg. Pálcánknak nézzünk meg valamit. Kőből faragott meg minden. Te ez micsoda? Tesz valami statot hozzá amúgy? Vagy semmit. Jó lesz így. Szép. Gyönyörű. Jól néz ki. A lomtárunkban mi a rosszabbban, hogy ennyi minden van? Csak kérdem. Jó. Semmi. Mindig csipog ez a telefon, ne haragudjatok, de most nem szeretném így megvágni a videót. Na! Azt mondja nekünk, hogy Roxfordhoz kell menni. Ide, és itt fogunk találkozni Szebikémmel. És valami izét mondott. Mit mondott? Emlékeztek rá, hogy mit mondott? Pont akkor köszöntem volna el. Mit mondott? Mit mondott? Bocsánat. Kicsit túloztunk. Várj már, talán várj már. Miért mutat nekem ilyen hosszú tábort? Akkor én jó helyen vagyok. Nem, jó helyen spawnoltam le. De nekem nem ez kell. Miért bugos? Na, ez baj. Nekem nem ide kell jöjjek akkor. Elnéztem az úti irányt, a célt. Bocsássatok meg, ne haragudjatok. Kalandozunk egy kicsit. Not sure how I'd fare in a little place like this. Na. Hát repülünk akkor. Muszáj repdesni, de mondjuk legalább szétnézünk egy kicsit itt a putrinyóba. Térképen. Közelebb ilyen checkpointot kéne szerezzünk, vagy minek mondják.
Nem teszem az a neve. De ma használjuk checkpointnak, jó? Spawner pont. Vagy... nem tudom. Hát most nem párbajozunk, most nincs erre időnk most így jelen pillanatban. Mindjárt ott vagyunk, Szebikém. De. Abandoned long ago, no doubt. Ezeket kéne leírtani, nem? Hát azért már csak verekedjünk. Hát tanuljuk meg is azután. Mert valamit fog tanítani nekünk, az biztos. Wow! I've always said that. Itt vagyunk, köszönöm. Ez itt mi? Itt is van egy tanya. Úristen, mennyi tanya van itt tente. Hűha. Miért nem tudok itt tenni? Hű te! Érdekes. Tehát nem tudunk kimenni ennyire a térképre? Jó, el kell jönni Szebiért. Szebikém, te ilyen messze vagy. Itt ez a két büdös kölyköt meg. Aha, figyeld meg. Te is kapod az évet, köcsömöccse, meg te is. Kis gonosz goblinok, kis goblinkák. Ti kis gonosz goblinkák. Itt is vannak. De ő mit keres itt akkor? Hát csak. Seems a pleasant enough little place. Bárányok! Itt vagyok. Várakozás. Szia! You made it. Meg, hát még jól megcsináltam. Most mi a bajod van? Most miért vagy durca? Küld egy tasli? Vagy ilyen? Na, négyeket is tudok, man. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Jó, menjünk. This way. Na, gyere. Figyeld, mit tudok. Te tudsz ilyet? Feldcroft used to be a lot livelier. Akkor nem mutatom. With Ranrock's lot wandering about all the time. Everyone stays out De of sight. tanítsad nekem meg azt a tehát miért mész? Here we are. My sister should be just inside. Na jó. Hello, hello. Kislányom, hogy van? Aha! Sebastian, where did you? Ha, csak fent voltam a francba egy I kicsit. think it is. We've been over this, boy. Hey. Shrivel Hopp, itt az bits apuka. cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. De igen, az átokról beszélt. There is no cure! When will you accept that? Never! I can never accept it! Now look what you've done. De semmit nem csinál. Na baszki.
Az átkot le kéne vegyük a kisányról. I'm Nem? sorry you had to see Szebikém. that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor No. Sebastian. De Sebastian, What neked was mi he van a going for? rongyoddal? Csak úgy kérdem, hogy egy kicsit begyűrted a nadrágba, de ott biztos, hogy szaros. Tehát elég kakás hátul onnan a gatyád. Befostál mi? Apukától? Hát... Igen. Na jó, beszéljünk apuval. Boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. Ja, nem He ez thinks apja, he can akkor help na. Anne. Rokonság, but érted? nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the De loyalist remény hal way. meg utoljára. Csak mondom. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. Jó I van. hope you remember what I've said. Good day. Igen, emlékezni fogunk. Mindenképp. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to Jó, bear. nem kell. Mindenki bocsánatot Jó, kérje, Anne. megértettem. I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice De to meet én you, majd by the way. meggyógyítalak. You must be the new fifth year Sebastian pálcámmal. told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian That is cannot valid. take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Azt hittem megtanuljuk. Átkodsz, szia Why Szebikém, will he not nyugodj meg. listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Ne hagyd Come magad. with me. I need to show you where it happened.
Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Na menjünk, írtsuk ki őket. Hát, All the debris you'll see is from whatever's going on Oh, at why that not? abandoned estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Only good wizard is a dead wizard in my book. I know. nem vagyok itt. Nem vagyok itt. Nagyon sokan vannak. De... Who's there? I've never seen Senki, senki, senki. Nincs itt senki. Sebastian, te mi a fasz csinálsz? Nyújtózkodunk, nyújtózkodunk? Mit tanált oda lent az öreg bácsi? Mit tanált? Megmutassam? Hopp! You ought to cut back on pudding. Mistook you for a troll the other day. Nincs itt senki. Nyugi van. De Szebikém, mi a retkes fasz csinálsz? Why, this might be the best meal I've had in years. No, I mean it. How nice is a crap. Au. Au. De ez hogy ne... Hogy... Hopp, dupla sebzés. Ugye? I won't rest. Figyeld! Tudsz repülni? Bum! You've That- made your last mistake. Azt hiszed, te vagy itt a nagy jampikám. Does Hogwarts teach you to call that No! Figyeld! I won't Ennyi rest. vagy. Figyeld! Bum! Haltál, te kis szarcsobó. Bum! Haltál, te kis szarcsobó. Bum! Figyeld! Ilyet tudsz. És ilyet. Bum, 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 hopp. Te hogy kerültél ide hátamból? Így hirtelen. Jó van. Incendio. Boom. Na, ezt hogy csináltad ki? Hoppá, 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 hoppá. Au. Ülj te. Hoppá. Tessék. Kiskezi csókolom. A bánat a csicskanyakadat, te csöves kukorica, rohadjál meg te! Easy victory volt, elsőre lement. Jó, HP-zni az búzis, tudjátok jól. Alapvető dolog. Na, te mit tanáltál itten? Mi a fasz nézünk? Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard.
A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Oh. It sounds as if the Loyalists attacked Anne without cause. I wouldn't put it past them, but I'm convinced that they were trying to hide something. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a Nekem cure. a fekete Perhaps you're mágiát right. tanítsátok már meg. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Nézzünk. They Menjünk, seem to have testvérem. set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Minden bizonnyal, vagy bizonyos okok miatt. Protego! Revelio! És ez itt mi? Whose home was this? Been abandoned long since it was a Hogwarts centuries ago. But that's all I ever heard. Nézed meg itten? I've heard that goblin dig sites like these are Hogwarts. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Itt van még valami. Revelio! This well looks familiar. Sebastian! I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Tényleg ezt láttuk, baszki. Amikor a kislánnyal beszéltek, és itten húzta fel a izéket, a tornyokat? Nem? Amúgy meg. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Így van, ez a Look at csapatunk. this. Mit? Someone That's- piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Why bother blocking a stairwell? There Opa, might be something ute. here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Jó, te már itt vagy, bazd meg. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Seems these journal entries are from Isadora's travels.
Revelio. Tovább kéne menjünk, nem? Ez mi? Lumos. Ó, ilyenkor visszahúzódik. De Szebikém, téged ez nem bánt? Levioso. Nem. Incendio. Itt a fa, az bánt. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Gyere már ide! Szottam, bazd, mint egy I know balfasz. it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true. De And I'm still not sure what it all means. nagyon What I töredékét do tudjuk know is that my használni. ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be floored. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Na gyere akkor. I'm tempted to hold my breath. Gyere Szebikém. Menjünk az eleksorba, és minden fény derül az igazságra. Ha nem, akkor használjuk a Lumoszt, és akkor fény derül az igazságra. Na látod, Szebikém? Why would the door lead us here? Sebastian, look. Jó. Na, ez cumi. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. De mik ezek a jelek? Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Semmit nem tudunk szinte róla. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Lehet. I'll be in touch. Till then. Na pá, addig itt fogsz állni? El vagy magaddal, látom. Pénzek, add ide pénzek. Isten, itt még! Közösséget helyi megteltek, de hogy telt meg ilyen hamar? Légy szíves. Mivel telt meg? Ez 200-at ér amúgy, ez jó. Ezt kidobjuk. Miért 19/20?
Ezt is kidobjuk. És most... nagyon jó szapkánk van. Nekem tetszik így. Így maradunk ez az videót a sapkával. Hopp, és a kesztyű is. Ezt nem akartam eldobni. Sebastian, ne! A kínai káposzta meg fog enni. Ne nagyon mozogjál. Gyér, és akkor lássuk a kesztyű. Nyilván felvesszük. De menő. Nincs valami fehér... Valami fehér kéne nekem. Jól álljon. Ugye ez így? Így jó? Mit szóltok hozzá? Szerintem így. Nagyon jó. Nem. Na így jobb. És így lesz? Így lesz! Ez így prima pizsomába. Nagyon jó. Hát ez jó lesz. Jó lesz. Jó lesz. Hát ez kurva jó. Hát gyönyörűek vagyunk. Pizsomába. Nagyon szép. Revelio. Én kimegyek így, így csak így sutyóba ide. Mit szólsz? Csináljuk közben a kövit. A kövit. Fel vagy már iratkozva? Csak úgy kérdeztem, nem... Mit annyira érdekelne, csak úgy kíváncsiságból, hogy tudjam, hogy fel vagy-e. Nem ide akarok menni. Gyere csak ide. De hol menjek be? Vagy ez lent vagy fent van? Egyre szebben nézek ki. Nem? Nem is erre van, te hülye gyerek. De jó felemész, buta fiú. Hoppá. Itt vagyok. Szükségszobája. Most Weasley professzora kell. Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howin said in Beasts class. That I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed. And luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Bírom, hogy beszél. Dick nagyon szerencsés, hogy ezzel a csodás viadalember úrral működött egy munkácsapatba. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. Dick imádja az kirándulásokat. Te szereted a kirándulást? Írjad oda le. Szereted? Milyen szar esik az eső, mi? A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Milyen kis izék ezek a... We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe.
All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Cseréljük erre. Álljál meg! Álljál meg! Hops! Megvan! You got one! Megvan! Jegyzetelsz? Jegyzetelj I akkor. managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the What? knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Dikit hagyott. BOOM! Én is így el tudnák hopponálni, milyen jó lenne, mi? Mindenkinek szaros a segge egyébként? Mert látom, hogy az enyém is elég szaros. Mondjuk fehér, na érted? Fehér gúnyába vagyunk. Szia, Dick, itt jött vagyok. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Majdnem leestem. Leviosa! Levioso! Nem már! Now, I'm only trying to help. Gyere vissza! Accio! Confringo! Félre nyomtam, bocsánat. Levioso! Túl messze van a veréb. Na rohadjál meg. Hát ez nem olyan könnyű, tényleg. Gyere csak ide. Hupszika! Megmentettem. Jövök, Mándik. Itt vagyok. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Mi a fasz? Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return.
Na bazd meg. What are you up to now? Deke, what am I meant to be doing again? You should try to find a moon calf. Since they only come out at night, you may have to wait a little while, depending on what time it is. Térképen mutatott volna olyasmit, hogy... Aha. És akkor így beesteledett. Dick, várjál itten. Azt már jövök. Jó. Hello. Szia! Milyen nagyon jó szeme van, bazd meg! Ne menj már! Ne menj el! Hopp! Szia! Hát ez még egyszerűbb volt elfogadni, mint a verebet. Jaj, nem! Bocsánat, nem akartalak bántani. Ti kis édes állatok vagytok. Szavras be tudok fogni? Nem tudok befogni. Megszereztem. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Jaj, de azt nem mondtuk eddignek, hogy véletlenül lelőttünk egyet, ha? De tényleg véletlen volt, na. De csak véletlen volt. És miért nem tudok ide izélni a szobába? Még ott is van egy izé, nem? Na hát itt vagyok. Majdnem. Jövök már, Dick. Nem akarok. Itt is van egy ilyen checkpoint, az cucc, nem? Csak én nem emlékszek rosszul. Hogy sepregeddig? Warms Deke's heart to see us. There you are. Now, we need to show the beast you rescued, then you home. Megmutatom én neked. But, not enough room to let them out here. De hogy nem. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. De ne fossá. What exactly did you think of? Heavens! You've done it! What is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Na menjünk be. Meet you inside. Ne bassz már! Á, ez mekkora menőség már, genyó. Ez mekkora menő már, baszki. Anyád, van egy saját kis kertünk, egy egész nagy terület, de van. Look at this. It's amazing. Where De are we, menő. Deke?
It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Hogy ne engedném el. Hát mekkora már. Kis pufi. Kis nagy szemű. És a másik csak éjjel van, nem? Vagy ez van éjjel és ott a repülő madár. De nem is ebből a sorrendben kaptam el őket. Na jó vagytok, minden okés. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Szia! Ennél valamit? De mi az, hogy meg... A kurva... Mindjárt jövök, Dick. Most megyek eladok valamit. De itt vagyok fent, én azt értem, és akkor... Aha, jó. Na várjál, Dick. Mindjárt jövök. Eladunk egy néhány dolgot, mert ez így nem jó, mindig megtelik. De hogy telik meg? Tehát... Ilyen kevés helyünk van, varázslók vagyunk, ki nagyobb helyet varázsolni. Itt vagyok. Szaja. Elsősorban el szeretném ezt adni. El szeretném ezt adni. El szeretném ezt adni. El szeretném ezt adni, el szeretném ezt adni, el szeretném ezt adni, el szeretném ezt is adni, és ezt is el szeretném adni, és még ezt is eladom, és még ezt is eladom, sőt még ezt is eladom. De ezeket miért nem tudom használni? De miért nem tudom használni? Na, jó vagyunk, Kancsi bácsi. Szia! Na most visszamegyünk Dickhez. Jó szórakoztok? Hol vannak az állataim? Szia! Kapsz kajcsit is, jó? Hol a vereben? Itt a kis puffunk. Ugye milyen kis puff vagy te? Ugye de kis édes puff. Puffancska?
És hol a veréb? Mindjárt lelövöm. Ez egy kis barlangocska. Itt tanáltam valami lootot. Hűha. Jó van. Revelio. Ott a veréb. Na. Kész vagyunk. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke Fogunk thinks you'll tudni be impressed with what enchantolni, the hát de loom jó can do. lesz. I'll go and experiment with the loom now. Well, you do look comfortable. Várj már. Nem ez kell. Lalalala. Ez kell. Elvarázsolt szövőszéket, nekem ez kell. Hol a brandba tegyem? Mi nem tudom ide tenni. Hát így nem fog jó kinézni. De így miért nem jó? Jó. És nekem most leszületeljük ezt, meg ezt is. És nekem... Fejezd már abba! Ez kell. Nem tudom eltüntetni? Mindegy. És akkor tudom ezeket enchantolni. Felszínes alapzás szerint egy elsődleges támadás, vagy védekezés statot tartalmaz. A mágikus anyagok szövőszéken használható, hogy egy másodlagos stat hozzáadásához és fejlesztéséhez, vagy tulajdonságához alkalmazásához és felszereléséhez több apró értsük. Enchantolni lehet a cuccokat. Zsírpöpeckó. Hát de... nem tudom. Enchantoljuk ezt. Upgrade. És akkor itt támadást tud adni. Fejlesztés. Aha, itt már... Aha. Gondolom minden nagyobb cucc. Mire már ilyen trollgeci kell. Bocsánat, nem ezt akartam mondani. Zsír. De hozzáadtam. De ez csak 2-es szinten lehet. És akkor így a statot, értem. És ez mi kell? És én ezt honnan szerzek? Jaj, nem, így van.
came out nicely. I should show Deke. Dick, itt vagy? Dick! Ja, nincs itt. Nyitom már, Dick. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Jó, köszönjük szépen, Thank Dick. you for your help, Tapsod Dicknek. Dick nagyon rendes kis manó-szerűség. Jó. Teljesíts főküldet. Mi a faszról beszélsz, testvérem? Küldetések. Küldetések? A küldetésekre kattints el. Találkozz Dickkel. Készülj fel az utolsó. Van egy csomó mellékküldetés, bassz meg. Igen. Arresto. Diffindo. Szerez. Láthatatlanná tevő bájtat. Szerez és használj. Tunde brave bájtat is az ellenség ellen. Descendo. Megjelenések nem javasolt szint. Nem. Aranyat is kapunk, testvérem. Ja, itt lehet a több fokozatú kinyitási technikát alkalmazni. Aha. Szóval itt ezek jó kis sutyó ezeket adnak. Értem. És hogy állunk mi egyáltalán? 18%. Van itt még mit verekedni. Jó, és ezeket elfogadom, én mit kapok? Gír megjelenés jutalom. Tiszta egyenruha. És az a páncélos, az mire jó? Van ilyen páncélszettem? Ne bosszantsál már fel. A nyakhajon váglak, te hirtelen és mozdulatlanul, bazd meg. Nézzük már meg. Sislatykót. És tényleg kapunk ilyen maszkot, te! Hát te, semmire kellő, hát már jól nézünk ki. Motoros kesztyű, te. Nézd csak most milyen durván fogunk kinézni. Itt a sisak nincsen. Ez marad. De volt valami páncélos cucc, nem? Nem marad az alsó nemű. Slityakot nézzük meg még. De én milyen sisakot kaptam, ami nekem izé... Tényleg jól nézek ki, most már nagyon jó. És ezt hogy lehet fejleszteni? Jaj, ott lehet fel, jó van, nem kérdeztem semmit, bocsánat, csak olvasni tudni helyes. Kéne. Na hát 18%-ban vagyunk teljesítve, nem amúgy a questekből 28%. Felfedezés, hát én most biztosan fogom felfedezni. Eljúzoljuk ezeket.
És akkor itt a gírnél tudok megint valamit csinálni? Seprő? Te milyen paripa! Milyen paripa! Nagyon jó. Na hát ezt majd fogjuk itten következő részben folytatni. Köszönöm szépen, hogy velem tartottál, aztán... Amúgy jól alakul a cuccunk, nagyon szeretem. De már megint bele... Most köszönnék el, és már megint belefogázom. Na, Natival majd találkozunk a következő részben, addig is legyetek jók, és ha esetleg megtetszett ez a videó, vagy ez a sorozat, akkor lájkold, és iratkozz fel, és köszönöm, és szia, hello! Most állítom meg a felvételt egyébként, mert ez nincs megvágva. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer, legyetek jók, tudtok. Következő részben találkozunk. Csá mindenkinek, szevasztok, hello!